Ja. Ja, de széles. Ja, tényleg, az a frisbee. Azt a... Volt egy szalad. Ezt nem merjük megmérni. 11-6. Az jó. 10-es. Itt valami. Turbo 10-es. Légy szíves, a lampát azért jelen az Ez a 40 cm. Ébredés után 30 percre tudod vizsgálni. Hajrá, kerozinos! És a kipufogót is el kell majd dobni. Keményen. De azt pörögve lehet? Mert a kalapát is úgy csinálják az olimpiába. Jó. Kicsit fölszakít. Kicsit füvet amortizáljuk, de nem vagy úgyis ősz, ha már nem nő. következő tavasz buli. Ez a legjobb. Ez a legjobb. 3, 20. Lefele alkodozni? Benzines. Tessék itt. Eddig a szemüveget kapcsán a legjobb. Néni pulítani. Ne darálja a férfi ember. Eldobja a 12-et, Simán, akkor aztán itt égés lesz, mint a rész. hát egy 20-at. De a kérdés, hogy azt írják, hogy Van a gyerekkel egy. egy 5-ös konstans szorzó. Volt az. Olyan könnyű az. Kemény 14 méter. Nagyon szinte perényi. Na te jössz, Pici. Ja. Dobjatok már Elese. Egyet én sem fogok dobni. Az egy balás, se hajlok. Ezt egy jót is szagolják. Ó, nem sör kiszól. Lehet, hogy bele van. Az van bele. Többiek egyszer Az ment a legmesszebb. Aztán meg lehet súgni. Ez ment a legmesszebb, igaz? Áki, ezt az embert meg kell venni. 15-70. 15, hú, a legjobb eredmény. Eddigi rekord. Várj, ez nem érvényes, mert neki átépített kutyja van. Átépített dízel? Az csalás? Egy benzines jön Előtt, igen. Előtt ott csumákol. Előtt sörös palackot dek majd. Kéne? Ifjúságet bánáldan, úgyhogy... Tiéd be. Mi van, hogyha ezt a dobom, hanem Megurítod. Az a tekézés. hogy Azt mondja, betyák nincs zsebid, mondom, nincs töröd a seggembe. Jó, most egy mini. Ja. Csak focsuáljad. Az is jó, nem? 10-8. Tapa, még enni kell. hajrá, előtt, gyerünk! Előbb ne hagyját a pillanatát. Hogy mehetünk, Riku? Dobni kell. Én is azt mondanám, hogy az éjjeli szekrényt feljöttem. Persze nem azt, hogy az asszonyukat ki a hajó. Azért kapos kell. A perényeket imádom. Jó. Előtt! Neki rúgd, ki dobd! Júj, júj! Ez már doping. Hé, Dávid, menekül. Dávidot dobják. Dávid, menekülj. Szerintem Dávidot célozták. Igen. 15. Akkor most az a legjobb, nem?
Ja, nem, a 15-71 jobb. Ezt írjuk már át, ezt a szabályt. Gumiszabályok vannak, akkor hagyjuk ő is. És a Legalább csak fogd meg. Két kapitány. Két kapitány, jól lett a Dominak két kapitány. Nagyon helyes. Két kapitány. Akkor a pofáljuk.